a legiflapjabb hölgy, akit ünnepelünk, ugye? Itt a nőkről volt most szó. Hát, tévedek, hát Fanni még fiatalabb. Ez az, egy kis hangot. Van belőle, nem szégyelem legény létemre, más a kalapon tetel. Akinek tetszik, énekelje velünk. Én most téged veszlek. A legfőbb nő a közöttünk, aki megszervezte mindezt, hogy most itt lehetünk. Bocsánat, a kedves párunknak, Enikének. Köszönjük szépen. Nagyon szépen köszönjük. Én meg a puszit odaadom helyette. Nem érdekel a koronavírus. Tetszik belőle, nem szégyelem legény létemre, lyukas a nadrágom elej. Józsi barátom, énekelj te is! Nem tudok, ha kimenekülne mindenki. Tessék? Mindenki kimenekül, ha kimenekülne. Jaj, nekem, hát itt a nagymamánk! Itt van a mi nagymamánk! Bizony, Isten éltesse sokáig, most van, nemrég volt a szülinapja. Feleségedet mondod, hogy anyuka, nézd, mit hoztam neked. Bizony, ezt is föl, meg fogom mutatni, hogy ezt meg az én feleségem kapta. Ő sajnos nem tudott itt lenni. Így van, dolgozik. Bizony.
szeretett volna itt lenni, de hát ez a őneki a hétköznap az nem működik. Sajnos. Mellesleg mostanában már én is dolgozok. Munkahelyen, bizony. Munkahelyen? Bizony. De kint a tanyán, nem? Az a második műszak. Igen, elmentem. Tessék? Elmentem valahol a dolgot. Elmentem. Elmentem, mert egyedül nem győzöm azt, ami kint van, így vállaltam még más. Mondom, így vállaltam még más. Bent vagyok Szegeden, a Vásárhelyi Pál utcában. Babámnak belőle, a babámnak sejhaj belőle, a beteg gyógyuljon meg tőle. Zsuzsi, de szép hangod van, eddig nem is hallottam. A beteg gyógyuljon meg tőle. Megyek oda a Pestre. Mom magamat, a fejemet jó föltartom. Majd valaki felén szeret, odakin a Duna parton. A fejemet jól föltartom, majd valaki felén szeret, odakin a Duna parton. A fő utcán minden szombat este kinosítom magamat, a fejemet jól föltartom, majd valaki belén szeret, odakinn a Duna parton. Nem akarsz még menni? El kellett mennem telefonálni. Ja, de visszajöttél, ez a helyes. Sokan nem hívottak. Igen. Na, amerről arról. Persze, egyértelmű. Téged is fölteszünk a Facebookra. Na, akkor egy szép mosolyt vele. Na de hát ott vagyunk, hogy én is a váltó korba vagyok, váltom a fogaimat. Bizony. Csak az enyém meg már nem pótlódnak. Neked köszönhetem meg, hogy itt vagyok. Józsikám, saját magadnak köszönheted, mert ha nem csináltad volna ezeket a dolgokat meg, nem figyeltünk volna föl rád. Ja. Igaz? De egyik a másik elég, hogy nem ment volna. Így, ahogy mondod. Tehát nem úgy van. Nincs itt ilyen, hogy kötelező megköszönni. Én tudom, miért mondom ezt. Egy elég sértő dolog miatt mondom. Nem kötelező megköszönni.
mire gondolok. Pontosan tudod, mire gondolok. Nem velünk kapcsolatos. Nem egymással. Bár nem tudnám magam elképzelni rajta. Egy jó kutalja. Annak meg erre nincs szüksége. Ő szerepelhet annélkül is. Mellesleg ez a beszélgetés benne lesz a műsorban. Én vállalom. Figyelj ide, talán majd az anyák napján, meg inkább majd a falunap lesz erre igazán alkalmas. Vagy csak egy nyugdíjas előadás. Ez nem ide való téma. Viszont a tavaszhoz, tudod? Nekem is van egy tavasz versen. Elég munkarában beúlt, hogy már megpróbáljuk. Igen. Majd arra egy kicsit a hangodra figyelj oda, hogy erősebbnek kell lennie. Mert most ugye kevesen vannak, így hallották, de amikor ott a sarokba is ülnek. Nagyon hallóak. Igen. Tehát mikor ott a sarokokban, meg a túloldalon is ülnek. Ráadásul a technika jövőben is. Így van. Egyik legrosszabb az embere történet, pedig az azért benne van mindig. De olyankor túl kell kiabálni. Akkor mindenki vár rádióben arra, hogy naponta, hogy a már, igen, tudod? Hogy ne legyen ilyen döcögős a műsor, mert az én részemről kicsit döcögős volt. Legközelebb már operatőrt kell hívni. Hát ha valakinek van kamera, nagyon szívesen fogadjuk ide az előadásra. Van, de ez a nagy kagetvár. És? Csodálatosan működik. Utána át tudjuk tenni digitálisra? Még nem, bent a nagy áruházba. De számítógép technika megoldja, nem? Nagy kezettával nem tudom mit csinálni. Van videónk. Én magam is lejártam. Akkor jó, akkor át lehet, hát egy átjátszó zsinór megoldja a számítógéppel. Mert a tévén megnézzük, akármelyik adatvágunk. Hát ez ennyi. Ha a tévén meg tudod nézni, akkor a számítógépre át tudod járni. Az igazságban. Igen. Egy 100-valahány ezres kamera. Akkoriban igen. Sokat érni, nem tudom. Bekapottam az asszonyat a hírra a lakróba, akkor be akar szállni, hogy honnan ott lehetett az ember. Nem mondom. Mindjárt hozom a teját. Jaj, nagyon köszönjük. Figyelj csak! De figyelj csak! Ne Józsi fölött öntsük már, mert már rá is csöppentettük. Lehet, hogy
Igen, köszönöm. A levest? Levet, igen. Az jó, engem lakodalomba öntöttek le levessel. Éreztem, hogy melegség légyít volt a lábam után, hogy a levet. Így azt a mindenit bepisítem. Négy lábat. Ide majd hozok én neked. Szevasztok, viszlát! Elnézést! Józsi még kérne egyet abból a citromosból. Köszönjük! Légy! Menjen meg a jeges eső, ha elfelejt. Idegen. De kérhetünk még abból a tánclépésekből egyet-kettőt? Meg a messze idegen. Ma akarnak hajlani levelet írni, meg kell annak hajlani levelet írni, ha meg akarod elmi csodó. De akkoriban még nem játszottam így. De még hátra működjük magam. Keresztel kínálatot, hogy hátra majd. Bízunk benne. Nagyon úgy nézett ki, hogy összejön, de különböző szakmai féltékenység most megint visszavágott bennünket. Mindenről a nehéz búbának. No.
idején. Na most akkor... Csókolom kezdet, nagymama. Olyan jó volt, Istenem. Nem mutattam otthon az asszonynak, hogy a... Ne, meg, fogjuk, meg fogjuk tudja. Mutatni. Tudja a feleségeit. Rózsám ereszbe, nem vagyok én beborozva, serezve. A terelemtől áll a szemem, a két szemem keresztbe. Ilyen rajtunk nem fog múlni. Jobban meg lehet volna fertőződni. A koronavírus az ehhez képest bajfény. Ők itt voltak valameddig. Volt itt egy néhány hely, ami üresen maradt. Nekünk egy kiharcolni, hogy komolyan legyen. Nem harcolunk, tudod. Ja. Mi csak megmutatjuk magunkat. Majd örülnek még, hogy a megnézhetjük a örülnek? Tudját, tudod, ő náluk pénzért mindent meg lehet venni. Tehát igazi szívet, lelket nem lehet venni, aki ezt azzal csinálja. Ebből kaphatunk egy kicsit? Köszönjük! Köszönjük! Majd a végén összehaigálunk neki. Úgy jobbul balról majd összehaigálunk. Elviszem a zenésznek. Majd mindjárt a zenésznek. Köszönjük szépen. Na, hát, tudom figyelni, hogy nem ismétli a dalokat. Ön még nem fogyott el, köszönöm szépen. Ide Csányi Attila 20 000-ért szokott jönni. Még már annak is örülnénk, ha egy tízes felajánlanának is. Egy ilyen estét. Reméljék. Na igen. Négyszáz ezer.
helyzet, hogy unokahúgom, akit mondtam, hogy Angliából jött haza, az esküvőire, az ő esküvőire, Orosházi Hangulat zenekart fogadta meg a Lazdiára, és ott azt hiszem 80 ezeret mondott fejenként, ugye ott voltak vagy hatan. A vőfény nem tudom mennyiért jött, de akármennyiért jött, nagyon jól csinálta.